Itt látható ez a Banner gyártmányú lézeres távolságmérő szenzor. Most gyári beállításban azt látjuk, hogy ha alá tolok egy ilyen kis kockát, az gyakorlatilag ebben a pozícióban is, amikor aljaként szerepel ez az alkatrész, és a teteje pozícióban is jelzést generál ugye a szenzor kimenetén. Itt látható ugye a sárga lámpa. Most megpróbáljuk úgy beállítani, hogy el tudjuk vele különíteni az alkatrésznek az alja és a teteje pozícióját. Ezt hívja egyébként a szenzor gyártója kétpontos beállításnak. Ilyenkor hosszan nyomom a Teach gombot, és mivel alapértelmezésben ugye ezt a üzemmódot használja a szenzor, ezt a kétpontos beállítást, alá teszem a tárgyat, megnyomom röviden a Teach gombot, ilyenkor kér arra, hogy tegyem be a második tárgyat, pozíciót váltunk, erre is megtanítjuk, és lássunk csodát, így jelez a szenzor, így pedig ugye nem jelez, csak itt a kocka szélén. Tehát gyakorlatilag ezzel sikerül ugye elkülöníteni a két pozícióját a kocka alkatrészünknek. És miután megnéztük, hogy a fehér kockára sikerült ugye ez a beállítás, nézzük meg, hogy ha ugyanilyen méretű, de más színű alkatrészekkel próbáljuk, akkor arra hogyan reagál a szenzor. Ebben az esetben is itt nem reagál ezen a részen, ha megfordítjuk, a tetejére pedig reagálni fog, tehát hiába nem fehér színű alkatrészről beszélünk, ugyanúgy nagyon szépen elkülöníti a két pozícióját az alkatrésznek. És ugye menjünk el a másik irányba is, a fény visszaverő képesség tekintetében. Itt van egy nagyon fényes felületű alumínium alkatrészünk, itt is ugye a tetejére jelez, és hát ez lesz a kritikus, hogy az aljával mit csinál, az aljára viszont nem jelez továbbra sem, tehát ebben az esetben gyakorlatilag színtől, fényvisszaverő képességtől eléggé függetlenül el tudja különíteni a két pozícióját az alkatrésznek.